A lakosság 60,86%-a vett részt vasárnap a helyhatósági választásokon, a központi választási iroda délutáni adatai szerint. Ez 11%-kal jobb arány, mint 4 évvel ezelőtt. Elemzők szerint a magas részvételi kedv főként annak tudható be, hogy egyfajta váltás hangulat jellemzi a romániai választópolgárokat. 4 évvel ezelőtt 48%-os volt a részvételi arány a helyhatósági választásokon. Idén ennél 10-12%-kal többen mentek el voksolni. A szavazók csaknem fele szavazott a szociálliberális unióra. Elemzők szerint ebből az olvasható ki, hogy az emberek többsége egyöntetően a változás mellett voksolt. Jó hír, hogy a magyar választók országos viszonylatban nem maradtak alul a román választókkal szemben. Nagy többségük az RMDS-re adta voksát. Hétfő délutáni adatok szerint a román Magyar Demokrata Szövetségnek 203 biztos polgármesteri mandátuma van. Ez a szám még tovább növekedhet, ahogy a szavazatszámlálás folytatódik.